bővezető, akkor... És megint hiányzik egy lapom. De ez megvan, amit keresek, csak nem a... Nem a kezedben? Hát nem, ez a nem néz rám, de az... A... Az első. Kisé, vizene. Mióta létezünk? Hát ez jó kérdés. Pár hónapja, nem? Nem tudom, mikor. Hát már, létezni mindenki létezik már régóta, csak így együtt. Szerintem decemberben beszélgettünk először, nem Évi? Lehet. Így év vége felé beszélgettünk először, akkor merült föl ez az ötlet. És akkor elkezdtünk próbákat szervezni, meg dalokat összeírni, hogy mit tudnánk eljátszani. The shadow of your smile when you are gone. Evergreens, standard dallamokat. Hát jazz mindenképp, nem popzene, vagy hát azt is szokták mondani jazzra, hogy popzene? Nem, az jazz. Az meg ilyen sanzonos, meg magyar, zöld, örökzöldeket is. Csak gondolom, hogy hogy hívják ezt a stílust. Igen, azt is próbáltunk. Ennyi. Ilyen zongorázok. Trombita. Én mit csinálok? Én dobolok. Mi meg énekelünk. Azt kérdezted, hogy mikor kezdtük el, de ugye ennek volt egy apropója, nem? Igen, Facebookon találtam valami gyűjtést, vagy nem is tudom, vagy a karácsonyi meghívás, vagy nem emlékszem már, hogy mi volt a bázis részéről, ahová nem tudtam elmenni, és akkor felajánlottam, hogy viszont szívesen fellépek, ha gondolják egy rendezvényre. És egyszer csak a Tibor válaszolt, hogy jó, akkor légyci. Vedd fel a Zsenivel a kapcsolatot, és csináljátok valamit. Thank you for the smile upon your face. My life was torn and a wind blows and my friend fully held my hand. Sunny, once so true, I love you. Hát nem a Micsi alapítványnál dolgozom én, és akkor és egy színház terápiás előadás volt, és akkor ott szoktunk zenei ilyen aláfestést csinálni. És elájultam, és akkor hogy miket az csinált, teljesen, nagyon sok hangszerelés, nagyon sok mindent csinált, úgyhogy egy kicsit féltem is, hogy majd lehet, hogy kilógok a csapatból. De nagyon örültem, hogy elvállalta. Hát amúgy igen, de amúgy én izgulok, mert ez a... Én is izgulok. Ez a jazz, tehát ilyen standard jazzeket. Én még fiatal koromban, amikor elkezdtem dobolni, akkor az unokaöcsém az ilyen Dixieland zenekarban játszott, és akkor voltam csak közel így a jazzhez, meg a swing volt az első ilyen ritmus, amiket így bontogattam a szárnyaimat. Mert ugye én nem iskolai dobos vagyok, tehát nem is jártam zeneiskolában, hanem ilyen autodidakta módon. És akkor én amúgy szeretem az ilyen swinges dolgokat, meg így inspirál is, de hogy nagy gyakorlatom ebben nincs, hogy nem nagyon játszom. Úgyhogy azért volt furcsa nekem is, amikor az
Évi azt mondta, hogy én doboljak, és akkor... Igen, nagyon örültünk. Igazából nekem is azért, tehát hogy a bázis, meg annak a ez az bázis kultúrfaktor projekt, ugye, ami arról szól, hogy felépülő függőknek is zenei, vagy művészeti dolgok elérése, meg megmutat, hogy meg tudnak mutatkozni ebben az egész ízében, és akkor ez jó, ezért az ügyért. Amúgy én is felépülő függő vagyok, úgyhogy jó ezért az ügyért tenni, és akkor gondoltam, hogy mert azért én tehát nem vállalok, szóval, mert hogy én azt gondolom, hogy én nem vagyok jazzdobos igazából, és... De szóval... mélyen benned ott van a jazzdobos. Mi ezt felismertük. Nem nagyon ügyes, nagyon egyből lejátszott mindent, ami elkezdett a Boris játszani, és ő becsatlakozik, igaz? De igen, és szóval jó hangulatú a dolog, meg így felelelent a régi időket, amikor még így hallgattam több ilyet, meg így még dobolgattam is valamennyire, de hogy hát azért van para bennem, ez nem az én stílusom. Ja, de hát amúgy nekünk nem napi szintű zenei élményünk az, hogy jazzt játszunk, de hogy így nagyon szeretjük, megtanultunk is. Hát én nagyon szerettem volna valaha egyszer egy jazz zenekarba énekelni, úgyhogy én szeretném, ha ennek lenne folytatása, ez majd kiderül, hogy lesz-e belőle, de nekem most egy ilyen álmomba állt valóra, mert nagyon szerettem volna. Mivel ezt tanultuk a Jennyvel, meg Bornemis Tamária. Igen, Bornemis Tamária énekiskolába. És hát most jött el az idő, úgy látszik. Igen. I know for certain the one I love and true good fortune is you that I'm thinking of. I misbehave, I'm saving all my love for you. Nekünk, vagy legalábbis nekem biztos, hogy egyik kedvencem Ella Fitzgerald, úgyhogy őtől hallható néhány dal, de olyan standardek is, amit ő is énekel, de más előadótól is ismert, mondjuk a Dream a Little Dream of Me, akkor nem tudom, a Misty, Sunny, Side of the Street, a Sunny az amúgy is egy nagyon sokak által feldolgozott dal, az is el fog hangzani. De olyan magyar dalok is, mint a Ne nézzen úgy rám. Jó az álmodozás. Ne nézzen úgy rám a gyönyörű szemébe. A tűzzel játszani, jaj, nem szabad. Lesz olyan is, ami csak trombita szóló lesz, úgyhogy mindenkinek lesz egy kis pihenő ideje. A Boris nem, mert ezt mondta dohányzás közben, még itt kint voltunk, mielőtt elkezdtük volna ezt a beszélgetést, mondta, hogy hát ő mikor tud pihenni egy kicsit. A helyet Gábor nekem mondta, akkor Boris, ilyen plusz neked lesz egy szóló. Igen. Pihenyöként. Hát igen, de a Boris profizmusa nélkül szerintem így, tehát azon alapul minden. Ő aztán mindent lejátszik, mindenhova, zongora szólót is, mindenféle ritmikai váltások, ezen alapul az egész produkció, én azt gondolom. Igen. Meg, mondjuk még az ilyen érdekes, mert abban gondolkodtunk még az elején, és tudod, hogy basszusgitáros is lehet, vagy bőgő, mert az a ritmus szekciója egy kicsit így hiányos, mert a Boris mondjuk tud nyomni basszusokat olyan helyen, ahol a téma megy, de amikor mondjuk szólózik, akkor egy kicsit ilyen, tehát csak a dob marad. És akkor én szoktam így belül így gondolni, biztos, hogy nem olyan furcsa, hogy csak így a dob így hozza az izét. De hát ez most ilyen, mert nincs... Vagy hát, de nagy nem... zongorán meg fogja tudni hozni a... De hozza is a Boris azon a részen... Hozzá szoknyi. Van egy milletelik ilyen, hogy do, bassgitár, meg a zongora, ez standard ilyen jazz trio. Ja. De ha nincs ilyen, akkor ahhoz kellene alkalmazkodni, ami van. Jól van. Na? Na? Hát akkor
minden nélkül? Nem, mi? Nem, hát beszámol a Boris, és akkor trombita, zongora, dob. Ja. Hát nem kell szerintem beszámolni, mikor ő kettő szám, kettő hangot, ta-ta-dam, pam, pam. Igen? Körülnézek. Már azt beszámoltunk. Mindenki megvan. Ilyen jó hangulatú. Meg szerintem teljes kerek egész, szóval én nekem abszolút nincs hiányérzetem, de nekem nem is kell dobolni. Igazából nem is úgy a hiányérzet, hogy úgy érzem, hogy, tehát, hogy nem tudom, hogy jó fogalmaztam. Testtalan maradsz. Hogy egyedükkel tartanom, és akkor ez egy nagy felelősség. Tudod, mint a kapusnál, hogy amikor 11-est rúgják, akkor nincs védő. Ja. De amúgy tök jó, mert és a Borisszal életemben nem zenéltem együtt, de egy jó rá lehet feküdni, ahogy zongorázik meg izé, szóval, hogy az amúgy meg tök jó, amikor játszunk együtt. Igen, jó tempótartó. Nekem meg azért nem furcsa ez, mert én meg 18 évig egy zongoristával játszottam csak így dúóban, úgyhogy tehát nem is volt más szekciók. Szépen is játszottátok. Mondjuk azt, amit próbáltatok, hogy nem volt dob benne, hogy tudod, nincs izé, és mégis ott, szóval ilyen szépen ment izébe. Igen, mert a Boris mondjuk nagyon jól tartja a tempót. Igen, de a Borisszal is azért szeretek játszani, mert a nagyon kevés zongoristák egyike, aki tartja a tempót. Tehát, hogy én hiába mozgatom meg, a tempót ő tartja. Tehát bátran merek késni, bátran merek előbb jönni, mert tudom, hogy bízhatok benne, és nem fogunk lelassulni, vagy felgyorsulni. Tehát ja, ez szenzációs. Azért késtem a próbára. De ez tényleg olyan jó látni, hogy mennyire jól össze vannak ők már szokva, tehát arra hát az font, alapot. Igen, szerintem azt nem mondjuk egy... Nem is össze vagyunk mi? Ez egy nagy alapja, meg magja, tudod, hogy ti így sokat játszottatok, meg így megvan szerintem mindenki. Úgyhogy én is, amúgy meg tök jó tudok rátok, meg az énekekre is tudok így támaszkodni, szóval, hogy azért nem érzem annyira magam egyedül, csak néha. Megnyugodtunk. Mi vele? Shining bright above you, night breezes seem to whisper I love you, birds singing in the sycamore tree, dream a little dream of me, say nighty night and kiss me, just hold me tight and tell me you miss me. While I'm alone in blue as can be, dream a little dream of me. Stars fading but dying around there, still craving your kiss. I'm longing to linger till down there, just saying sweet dreams, these zombies find you. Sweet dreams that leave all worries far behind you. But in your dreams, whatever they be, dream a little dream of me.